Szia! Nagy Zsolt vagyok a Vitakin Kft-től. Ma megint egy olyan témával jelentkezem, amiben ugyan érintjük a természetes, mesterséges területet, főleg arról az oldalról, hogy nagyon természetes hatóanyagokat fogok neked bemutatni, de igazándiból megint egy betegséget boncolgatnánk. Mégpedig a cukorbetegséget. Na most ne lépj le! A cukorbetegséggel az a helyzet, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy őt nem érinti. Nincsenek azok a tünetei meg, ami egyébként azt mutatná, hogy ő cukorbeteg. Viszont a cukornak nagyon-nagyon hosszú távú hatásai vannak, amik körülbelül a 60-70 éves korunkra fejtenek ki olyan dolgokat a szervezetünkbe, amit el se tudnak képzelni. Például az, hogy mondjuk a szellemi leépülésedre hogy fog hatni a cukor, azt ma el se tudod képzelni, de brutális. És az, hogy mondjuk milyen mértékben növekszik azoknak a száma a világban, illetve Magyarországon, akik cukorbetegek, az meg egy döbbenetes adat. Elsőre megmutatnám neked ezt az ábrát, ezt 2006-ban csinálták, ezt a kis előrejelzést, és azt gondolták, hogy a cukorbetegeknek a száma Magyarországon olyan 2025-re olyan 700 000 körül lesz. És ezt gyakorlatilag úgy nézték, hogy ugye a 19 év felettiekre, tehát a felnőtt lakosságra nézték. Na most kapaszkodj meg! Az a helyzet, hogy 2011-ben túlszárnyaltuk. Több mint 800 000 ember volt cukorbeteg. Ez a diagram igazándiból azt mutatja, hogy 10 000 főből hány cukorbeteg van ma Magyarországon. Bődületesen, hogyan emelkedik a diagram. Mi a túró van? Miért nem tudunk változtatni ezen? Mi ez a helyzet, amiben ennyi orvos, ennyi szuper vizsgálat van, ennyi elemzés található meg, és gyakorlatilag nem változik semmi sem. Van egy rossz hírem. Ezen a területen ne higgy a szakembernek. Ha megnézzük azt, hogy mondjuk a diabétes szövetségek a világban, illetve Magyarországon mit ajánlanak, akkor nagyon rossz hírem van. Gyakorlatilag, ha ránézünk arra, hogy mondjuk az Amerikai Diabétes Szövetségnek kik a támogatói, vagy kik voltak a támogatóik, amik még pár évvel ezelőtt elérhetők voltak a honlapjukon, akkor meglepődsz. Kellogg's, cukorgyártók, csokoládégyártók, stb. Nagyon sok olyan céget fogsz ott találni, akiknek egyiknek se érdeke az, hogy mondjuk kevesebb szénhidrátot fogyasszál, mert akkor nem az ő termékeiket fogod fogyasztani. Ha megnéznénk azt, hogy mondjuk Magyarországon kik a Diabétes Szövetség támogatói, akkor ott egy kicsit rejtettebb módon fogod megtalálni a Tét Platform Társaság. Ha fölmész az oldalukra, megkeresed ezt a logót, és megnézed, hogy abba kik szerepelnek, akkor szerintem meg fogsz döbbenni. Most én azokat nem sorolom föl, nézd meg, jó? Na, térjünk vissza akkor egy picit arra, hogy mi okozza a diabéteszt. Tehát ugye azt láttuk, hogy mondjuk az, akinek az lenne a feladata, hogy ebbe segítsen számodra, az nem biztos, hogy 100%-ig azon a területen dolgozik, hogy ez igaz is legyen. Ugyanis, ha ez így lenne, akkor megnéznék azt, hogy mi okozza a 2-es típusú diabéteszt. És azt fogod látni, hogy a túlzott kalóriabevitel, a magas glükóztartalmú ételek és a kevés mozgás. Talán ez az egy, amit egyébként ugye erőltetnek, hogy mozogjál többet, az úgyis cukrot fog elhasználni. De a másik két terület, hát hogy a fenébe lehet az, hogy ez az étrendi bevitel ajánlás, ugye az, hogy milyen összetételbe vidd be a kalóriát a szervezetedbe, a fehérjéből 9-12%, zsírből 15-30% és szénhidrátokból pedig 50-70%. Ugye ezt támasztja alá a jelenleg érvényben lévő táplálékpiramis is. Nézd meg! A táplálékpiramisunknak az alja gyakorlatilag azt mutatja, hogy a szénhidrátok vannak túlnyomó többségben, a szénhidráttartalmú élelmiszerek. Hogy a fenébe várhatjuk azt, hogy mondjuk bármiféle változás legyen a diabétesz területen, amikor ezt ajánljuk, hogy ezt tegyék az emberek? Túlzott cukorbevitel. Hát itt van, túlzott cukorbevitel. Miért nincs jelenleg egy olyan táplálkozáspiramis, amiben sokkal több a zöldség, és a végén ott legfölül van csak valamennyi szénhidrát, mert miért ne? Persze, hát egyél néha egy sütit vagy ilyesmit, hogyha ahhoz van kedved, de azért válogass meg, hogy milyen összetételű dolgokkal kényezteted magad. A jelenleg elfogadott gyógyítási mód ugye az inzulinterápia. Van vele egy kis probléma. Ahelyett, hogy hosszú távon ugye gyakorlatilag jó eredményeket érnénk el vele, például mondjuk meggyógyulnánk és nem kellene többet alkalmaznunk, ugye erre nem számíthatsz. Az van, hogyha elkezdted az inzulint bevinni a testedbe, először tablettába, később már akár injekciós formába is,
akkor ez csak rosszabbodik az életed végéig. És a vele együtt bekövetkező szövődményeknek a mennyisége is egyre növekszik. Gyakorlatilag egyre több szívérendszeri problémád lesz, egyre gyakrabban fordul elő az, hogy elzáródás a szívbe, elzáródás az agyba, vese problémák, gyakorlatilag minden sejted egyre rosszabbul fog működni. Ha megnézzük azt, hogy mondjuk mi az elfogadott vércukorszint, akkor itt ez a táblázat. Látni fogod, hogy elég széles határon mozog, de azért ott valahol 6 alatt vannak az elfogadott értékek. Ha megfogadod a tanácsomat, és gyakorlatilag egy sokkal zöldségdúsabb és alacsonyabb szénhidrát tartalmú étrendet érsz át, mint ahogy vizsgáltak paleo étrenden lévő személyeket, akár 3-as vércukorszint vagy alatti értékkel is teljesen jól érzik magukat, és jó eredményeket érnek el, akár a sportokban is, mint ahogy Magyarország egyik úszonyos búvárúszójáról is ezt elmondhatjuk, hogy a köztudottan szénhidrát igényű sportban ő leváltotta a táplálkozását egy paleolit étrendre. És gyakorlatilag az eredményei javultak. Nézzük meg azt, hogyha mondjuk a táplálkozási oldalt megvizsgáltuk, hogy mi az, ami igazándiból segítene, akkor hogy tudod még ezt az egészet megfejelni mondjuk gyógynövényekkel, főleg akkor, hogyha már van valamilyen jellegű problémád. Nagyon sok területen betámadhatjuk ezt a problémát. Hathatunk az agyra, hathatunk a májunkra, hathatunk a szöveteinkre, a sejtjeinkre, hogy jobban hasznosítsák a cukrot, vagy gyorsabban használják el, és gyakorlatilag a belegben már elkezdhetjük, illetve a gyomorban ezeket a folyamatokat. Hoztam neked néhány gyógynövényt. Az első a fehér eperfa levél, aminek van egy nagyon érdekes kis hatóanyaga, ez a DNJ, amit gyakorlatilag azt fogja megakadályozni, egy olyan zárat fog képezni, hogy a cukor ne tudjon kapcsolódni a bélbolyhokhoz, ne tudjon felszívódni azon keresztül. Úgy vizsgálták ennek a hatásosságát, hogy hát egy magas szénhidrát tartalmú élelmiszerből egységnyi mennyiségeket adtak az embereknek, 200 g rizst, és vizsgálták azt, hogy változik a vércukorszint értékük, illetve a vérbe bekerülő inzulinnak a mennyisége. A baloldali ábra a vércukorszint, a másik a neked szemből nézve, ugye a jobboldali, pedig ugye az inzulinnak a mennyisége. Ahol ki nem kapott ebből a kivonatból, annál nagyon meredeken fölemelkedett a vércukorszint, majd lezuhant, ugye ez szokta azt eredményezni, hogy újra éhes vagy, tehát valami szénhidráthoz nyúlsz. Akiknél pedig ugye növekvő mennyiségben adagolták ugye ezt a kivonatot, azt fogod látni, hogy egyre laposodott ez a görbe, és gyakorlatilag egyre kevesebb vércukor szintemelkedés volt, és sokkal kisebb volt a visszaesés is, és ugye ezt támasztja alá az inzulinnak az egyenletesebb eloszlása is a szervezetbe. Tehát például ez egy nagyon jó kiegészítés lehet, hogyha van ilyen jellegű problémád. A következő növény az, amit szeretnék neked megmutatni, az a gimnema, ami már az agyadra is fog hatni. Képzeld el, hogy ez olyan reakciókat vált ki a szervezetedbe, hogy nem fogod annyira kívánni a cukrokat és a szénhidrát tartalmú élelmiszereket. Nem is fog olyan jól esni valahogy. Akik eddig kipróbálták, mind arról számoltak be, hogy amikor valami édeset ettek, akkor valahogy nem volt olyan jó íze, mint előtte. Ugye ez egy tök jó gátlás, hiszen nem fogsz utána nyúlni. A másik pedig az, hogy azokat a receptorokat veri át, amik a beledben vannak, szintén egy olyan kapcsolódás révén a cukrokhoz, hogy egyszerűen szinte fel se ismeri a szervezetet, tehát ki fog ürülni a bélből, nem fog felszívódni a testedbe. A következő, amiben segíteni fog, az pedig az, hogy talán ő az egyetlen növény, amiről eddig azt láttam, hogy a hasnyál-mirigy sejtjeinek a regenerációjában is részt vesz, és olyan eredményekről számoltak be, hogy a fogyasztása az segítette azt, hogy az inzulin termelésünk helyreálljon. Ugye 2 növény eddig. A harmadik, amivel készültem neked, az egy nagyon egyszerű növény. A mindennapokban mindenkinek ott van szinte a fűszerpolcain a fahéj, de én most egy másik változatát szeretném neked bemutatni, a kínai változatot. Ugye a ceyloni az az illatos, finom fahéj, amit használunk a nap mint nap az ételeinkbe. Ennek nincs ilyen erős illata és íze, viszont a fahéj aldehidek közül olyanok találhatók meg benne,
amik nagyon jótékonyan fognak hatni a vércukorszintedre. Nagyon sok kutatást soroltam föl ebbe a táblázatba, ahol különböző mennyiségű fahéj kivonatokat, illetve fahéjat adagoltak a résztvevőknek, és azt fogod látni, hogy a baloldali oszlop az a placebo, gyakorlatilag a kontrollcsoport, a mellette lévő legszélsőbb pedig ugye akik kapták a hatóanyagot. És ugye fölül mindig van a kiindulási érték, és alatta pedig ugye az alkalmazás, a faji alkalmazás utáni vércukorszint érték. Ugye a placebónál teljesen látszik a placebo oszlopnál, hogy ott gyakorlatilag szinte semmi változás nincs a vércukorértékekben, a legszélső oszlopnál pedig azt fogod látni, akár egy egész értékkel is ugye csökkentek a vércukor értékeik azoknak, akik ezt fogyasztották. Ezzel a pár gyógynövénnyel készültem ma számodra kiegészítésként a táplálkozási tanácsok mellé. Remélem tetszett ez a kis videónk, és hogyha még pontosabb ajánlásokat szeretnél kapni, akkor keresd meg a 25nap.hu nevű kis oldalt. Ez egy ingyenesen letölthető segítség arra, hogy változtasd meg a mindennapjaidat 25 nap alatt. Betartva ezeket a lépéseket, el fogsz odáig jutni, hogy azt mondhatod magadról, hogy nem vagy cukorbeteg. Nem mondom azt, hogy mindenkinek sikerül, de ez csak azon múlik, hogy te elég kitartó vagy-e, és tényleg az összes lépést be fogod-e tartani, ami ott le van írva. Nem lesz egyszerű, ezt sem mondom, de azt gondolom, hogy az egészségünk nagyon sokat megér. Tedd meg, lépd végig, csináld végig, jó? És hogyha szeretnél még hasonló érdekességeket hallani tőlünk, akkor várlak legközelebb is, iratkozz fel a YouTube csatornánkra. Szia!